Na jó, melyik részét nem értettétek annak, hogy Prontónak sosem szabad hazamenni Molmant földre? Gyerünk, Prontó, van még. Egy-két sürgős elintézni valónk. Ha ezek nem mennek el, valaki meg fog sérülni. Molmant földiek, biztonságotok érdekében fedezzék be, és álljátok át el Diabolos Nachótól a Shane csapathoz. Miért nem aggódnak a molenoidok a biztonságuk miatt? Prontó nem olyan, mint a többi molenoid. Csak azt látják meg, amit akarnak. És per pillanat egy molenoid van veszélyben, nézd! Nem menekülhetsz a múltad elől, Prontó! De bármit is tettél, nem lehetett annyira rossz. A királyunk! Prontó a királyuk! Hát... Slugterra, a királysághoz vezető út. Prontó a királyuk? Akkor azért beszél harmadik személyben magáról. És ezért vannak sztáralőrjei. Skacok? Tudjuk, miért küldte Black Nachot Molmant földre? Nem. Miről is híresek a molenoidok? Gyenge szemükről, Elzárodott pórusaikról. Jó nagy térképgyűjteményéről. sápadt arc... Várjunk csak, a térkép lesz az! Húz még egy vonalat a Shane csapat neve mellé. Nacho elment. De hát majdnem legyőzött minket. Miért menekült el? Mert elég okos, hogy tudja, fölénye úgysem tart sokáig. Ne! Én ezt nem akarom. Aj, nem, most már tényleg képtelenség lesz vele élni. De legalább ő felsége nem használja a királyi többest. Ne adj neki ötleteket! Gúnyolódjatok csak! Prontó nem annyira beképzelt. Molmount trónjának birtokosaként muszáj elfogadnod. Srácok, Nacho olyan nyomot hagyott, hogy bárhová követhetjük Slugterrán. Az az út nem vezet ki Molmountból, az a bölcsesség ösvénye, ami a tudástárhoz vezet. Az összes molenoid információ raktárához. Beleírta a Mapimundit, a mindent tartalmazó molenoid térképet? Mindent? Slugterra összes barlangja, alagútja, rövidítője és rejtekhelye szerepel rajta. Akkor ezt akarja megszerezni Dr. Black. Ha Black tényleg a Dark Bane-nek szövetségese, akkor ez a térkép elvezetheti őt a mély barlangokhoz. Ezt nem engedhetjük. Szerencse, hogy Prontó király egy egész hadsereget küldhet Nacho után. Nem! A molenoid király nem irányít hadsereget! Ő az embereket szolgálja mancsal lábbal, minden egyes pillanatban! 8 év lemaradás! A klotyók nem javulnak meg maguktól! Prontó nem szórakozik. Nézzétek, nincs miért aggódni. A Shane csapat elkapja Nachot és megmenti a Mapimundit. Prontó, te egyedül is megoldod ezt a királyos, de Nacho nagy előnyre tett szert, és sietnünk kell. Az az életfelség véget ért. Most, hogy végre visszatértél hozzánk, teljesítened kell a kötelességeidet. Nos, az a helyzet, tudjátok, hogy nagyon elfoglalt vagyok. Minden egyes napomhoz valami új kaland van beírva egészen a következő évtized közepéig, ennyi. És ha megtalálom Nachot és megmentem a térképet, kérem vissza a tehetséges nyomkövetőmet. Igen!
Uram, rajzoljon egy térképet a térképhez, kedves barátainak. Hol? Így van? Mi? Hol? Itt is vagyunk, ott van. Fogócskát játszunk. A tudatlanság boldogság. Molenoid motto. Nekünk most Black tudatlansága a boldogság. Csak utánatok. Valami nem stimmel. Nem csodálom, 3 másodperc alatt dobta össze. Ez komoly? Ha ez a bölcsesség ösvénye, nem csoda, hogy a molenoidok a tudatlanság mellett szavaznak. Jól jönne Prontó segítsége a labirintusban. Sajnálom, de ma a vegyes panaszok napja van. Jöjjön vissza holnap a gardrób hibákra. Ez Prontó sorsa, hogy egész nap Slugterra legunalmasabb ügyeiben hozzon döntéseket. És hogy esténként megjavítsa mindazt, ami javításra szorul. Nem akarok király lenni! Emiatt már nem kell sokáig aggódnia. Nyoma sincs Nacho-nak. Talán már túl messze van. Sietnünk kell. Nacho honnan tudja, merre kell mennie? Nekünk itt van Prontó térképe. Neki milyen van? Kérdezzük meg tőle. Azt hittem, meghalunk. Azt tuti, hogy most szerencsénk volt. Valami ötlet? A titkos térképeken mindig van valami rejtett jel, mely megmutatja a helyes utat. Lássuk csak, hogyan gondolkodna Prontó. Megtaláltam! A csomagoláson azt írta 100 darab, de én csak 98-at számoltam. Tényleg? Én 92, teszem 6 meg. Következő! A munkatársam nagyon furán nézett rám. Ott van! Megint úgy néz rám. Ezennel házastársakkal nyilvánítal a következő. A vízcsapom már 2927 napja csöpög, és önnek kell azt megjavítani a felség. Este 6-kor, és elnekéssen, és ne lépjen előtte sárba, mint az előző király. Jut is eszembe, hozzon fel mosót. Mégis mi az ördög van velünk? A molenoidok tényleg képtelenek bármit is megcsinálni? Uram, ők nincsenek ahhoz szokva, hogy gondolkodjanak. Ez mindig is a király feladata volt. A tudatlanság boldogság, nem? De hát ezt nem kell önnek mondanom. Ha csak ön nem gondolja, hogy igen. Úgy értem, maga a király. Mit gondol? Mit kellene tennem? Itt tovább kellene másznunk. Igen? És szerinted ez mászható? Igazad van. Gyorsabb lesz a lebegés. Ott van Nacho! Srácok, Nacho rossz irányba halad. Talán tud egy rövidítést. Ja, talán követnünk kellene őt. Nem. Le van zárva. Mi érkeztünk először. Én azért egy kissé nagyobbra számítottam. És hogyan jutunk be? Az ajtókat Smoltennel zárták le. Emlékeztek még rá? Egy Forge Smelter. Tökéletes. Nézzétek ezt a sok mindent. Hát, munkára fel. Tudja, ő azt mondja, kjumpli. Én meg azt mondom, kumpli. Elég
véget vetek ennek az egésznek! Én lemondom! De felség, a törvény tisztán kimondja. Felség lemondhat, de csak akkor, ha talál egy önkéntest, aki átveszi a helyét. De senki sem elég bugyut ahhoz, hogy ezt önként csinálja? Ha a saját népem szolgálatában állni mindenkor bolgaság, akkor hívjanak bolgának, de én jelentkezem! Sidó! Egész életemben vártam a bosszúra! Nagyon megtisztelő, hogy felvehetem a Mole király palástot, és ezennel követelem a királyságot. Visszamondok! És te vagy... Nagyon is jól tudod, hogy én Prontó vagyok. Az a molenoid, aki porigalázott a Slugfutamon. Porigalázott valóban? Nem emlékszem rá. Na jó, talán majd ez felfrissíti a memóriádat. Prontó, Molmountföld régi trónörököse, és most a te királyod. Igen, te viseled a király koronáját. Nem túl nagy az neked. Úgy gondoljuk, hogy nekünk jobban állnak. A király többes? Hogy merészeled utánozni Prontót? Minket? Ha? Akkor mi párbajra hívunk a királyságért. Megteheti? Ez nagyon is törvényes, biztosíthatlak. Valóban, a kihívást el kell fogadni, másként Szidó ellenfél hiányában a Molék új királya lesz. Akkor ő felség elfogadja a kihívást. 5 lépésről szlagolunk. És győzzön a jobbik Mole. Aki csak is Prontó lehet. Ő felségét párbajra hívták, ezért ő választhat először. Tudod, hogy én a fényeset választanám, azért erre is számítasz, hogy azt fogom választani. Ezért most a másikat kellene választanom, de te ravasz vagy és tudod, hogy Prontó elég okos ahhoz, hogy egy lépéssel előre gondolkodjon. Így most tényleg azt akarod, hogy a fényeset válasszam? Vagy mégsem? Na, gondolod, hogy legyőzheted királyodat azzal, hogy önmagában kételkedik? De én vagyok az, aki túljár a másik eszén, átállsz ellenfelem. Te válasz először! Ne kérdezz miért, de tényleg azt hittem, hogy a másikat választod? 5 lépés, fordulás, párbaj. 1, 2, 3, 4, 5. Találtál valamit? Nem a térképet. Valami mást. Nem siethetnénk még mielőtt Nacsónak feltűnik, hogy hibázott? Már itt is van. Kösz, hogy mutattátok az utat. Mi? Te mindvégig egy lépéssel előttünk jártál. Nem járt. Csőbe húzott minket, mi pedig gyanútlanul beleestünk. És most kérem a térképet. Nincs nálunk, de ha szeretnél segíteni a keresésben, talán hamarabb megtaláljuk. Inkább egyedül dolgozom. Srácok, kapaszkodjatok! Ha-ho, hol a pofád, király? Bújj elő és állj elém, mint egy igazi Mole. Menj már fel! Ha! Eltiporlak fenséges nagyságommal! Ez az! Mi az? Eli! Fúj!
Add meg magad, gazember! Szidó nem tudja, hogy az mit jelent. Akkor királyként az iskolák fejlesztésén fogok dolgozni! Add ide! Mit akar vele Black? Ez a Slug rengeteg gondot okozott nekem. Add a térképet, vagy szétlapítom. Állj! Nesze! De bármit is tervez Black vele, nem fog sikerülni. Eli, ne! Sajnálom, Trix. Nincs más választásom. Basso, segíts rajtunk! Srácok, ránk szakad a föld! Ugye nem lőnél le egy fegyvertelen molét? Mondd a nevem, vagy szagold a következményét! A te neved Kicsi Mole Pirítósz. Te emlékeztetsz valakire? Egy büdös kis moléra, aki miatt nem sikerült kapcsolatba lépni Blackkel. Igen, én voltam az! Szerintem nem. Egy mole, aki az én utamba állna, sokkal impozánsabb lenne. Könyörgöm, elég lemondok! Hát persze, hogy lemondasz. Jaj, mi ez? Szóval, a molenói történelem összesítve... Igen, ez nagyon nem jó. Ráadásul Nacho-nál a térkép. Ami azt illeti, nem csak ő egyedül tud csőbe húzni másokat. És most elmondhatom, remélem, hogy a barátaid elvezetik Nachót a Mappemundihoz. Azután az én dicsőségem lesz, és nem azért az izompacsirtái, hogy átadjam a térképet Dr. Blacknek. Dr. Black? Igen, az én jótevőm adott egy második esélyt, hogy én legyek a második esélye. És Dr. Black segítségével ez a király már nem fog lyukascsöveket javítani és szárnalmas vitákban döntést hozni. Akkor tiszta, visszamondok. Már késő. Aha, csak hogy az ujjaim keresztben voltak, amikor mondtam. Haha, így teljesen érvénytelen. Az új kereszt, dupla kereszt, átkozott legyen az a törvény. Épp megtámadt a királyi felségünket. A törvény nevében botozással büntetjük ezt a molét. Mi? A király többes? Nagyon sajnálom, de a molenoidok történelme... Történelem. Ó, ne! Ó, de! Mondhatni, eléggé közvetett győzelem, felség. Igen, még egy érzéketlen áldozat a kegyetlen csapásomnak. Eli! A Mappemundi felség veszélyes titkokat tartalmaz. Sürgetem, hogy megsemmisítse, mielőtt még Dr. Black újra eljön érte. Azt akarod mondani, hogy megsemmisítsem a molenói történelem utolsó létező darabját? Megtehetem? Ami azt illeti, igen.
A Molmount könyv hiányzó fejezete. Évek óta eltűnt. Hát, Üssekavics, tudatlanság, boldogság, igaz? Burpee? És mit mond az új fejezet arról, hogy a király kalandozni megy a barátaival? Talán... Azt mondja, hogy ha a király valamilyen oknál fogva képtelen teljesíteni feladatait, akkor ki kell jelölnie egy meghatalmazottat. Aha! Akkor megneveznek téged Szidó, a kulcsok őrzőjévé, a király csöpögések megállítójává, és minden szánalmas kérdés eldöntőjévé. Természetesen minden Molmounddal kapcsolatos kérdésben a király dönt. Én. Te... A felség megfelel, de akár szólíthatsz uraságnak, esetleg fejedelemnek. Nacho nagyon átvert minket. Túl kiszámíthatóak vagyunk. Akkor ezután másképp játszunk. Nem csak ez aggaszt. A Mappé Mundi nem csak a mély barlangokhoz vezető út volt megjelölve, hanem az átjáró is. Mi van, ha Black nem mélyebbre akar ásni, hanem a felszínre vezető utat keresi? De mivel a térkép egyetlen létező példánya már nem létezik, Black sehová sem fog menni, ugye? Figyelj, ha te elégetted az eredeti térképet, akkor mi van Nachónál? A legendák egy távoli világról beszélnek, mely hétköznapi járművel nem megközelíthető. Különös mágia és titkos tudásvilága ez, mely minden képzeletet felülmúl. Egy barlang, ahol tűz lángol, és a falak a végtelenségbe emelkednek. Az égő világ, melyet a teremtés szívében egy lámpás világít meg. És a mendemondák ellenére ezek a legendák igenis igazak. A fölöttünk lévő világ létezik. És sok-sok évnyi kutatás után én Garrövel megtaláltam az oda vezető utat. A világ létezik. Ha érdekel valakit a hírnév és a gazdagság, akkor én elvezetem oda. A monarchia fogadónál gyülekezünk holnap reggel 9-kor, és utána történelmet írunk. Ez lehetséges? Szinte hihetetlen. A felszínről beszélt Burpee. Ez nem jelent jót. Slugterra. Távoli világ. Jó reggelt, Ilád! Trix, én csak nem gondoltam volna, hogy már fent vagy. Le sem feküdtem. Uralkodásod hamarosan véget ér, Trixie. És a kegyelemdöfés. Utálom ezt a játékot! Még egy menetet? Benne vagyok. És te hol jártál hajnalok hajnalán? Én? Ja, persze, csak el kellett intéznem valamit. Valamit mi? És ha valaminek esetleg köze van ehhez? Kérlek, Trix, add vissza! Hív az új világ. Garrövel gazdagságot ígér a lángoló világba szervezett expedícióval. Kegyelemdöfés! Micsoda? De most komolyan? De te nem mész el, ugye? Talán. Kit érdekel? Téged kellene. A lángoló világ mesehabbal egy történet eszemen gyerekeknek. Gondolj bele, ha tényleg létezne a felettünk lévő világ, eddig miért nem találkoztunk senkivel onnan? Elismerem, valóban gyanúsnak tűnik. Akkor ne vesztegesd az időd. Rövel már évek óta próbál rávenni mindenkit, hogy részt vegyen az expedíción. Garrövel újabb expedíciót indít! Ti is láttátok már? Egy teljesen más világ Slugterra felett, képzeljétek el! No Slug, no Mecha, no Molenoid. Ó, azt el tudom képzelni. Ó, és az arany, van ott sok arany is természetesen. Muszáj kifaggatnunk ezt a rövel fickót.
Hát nem is tudom, Pronto. Egyedül akartam menni. Ha ez a fickó kihasználja az embereket, akkor jobb, ha a körmére nézek. Tudjátok, az igazság kedvéért. Ó, kérlek! Nos, ha hivatalos sénycsapat dologról van szó, a keleti hasadéknál lehet kapni Slugterra legfinomabb csokolád és gyökérsörét. Akkor megbeszéltük, mindannyian arany! Vagyis irány. Remek! Örülök, hogy van segítségem. Ennyit arról, hogy titokban tartjuk. Hé, engedj már előrébb! Gyere ide! Ez nagyon finom. A gyökérsör tuti nem ér ennyit. Igen. Látod, milyen fajta embereket érdekel Gár meséje, Eli? Sármos. 4 extra nagy kejhet kérek és bármit, amit a barátaim szeretnének. Nézz az orrod elé, molenoid! Eli, az ott André Geyser. Kicsoda? Világklasszis kalandor, és eléggé híres is. Vajon mit kereshet itt egy ilyen igazi felfedező? Mindenkinek köszönöm, hogy eljött. Mint ahogyan azt már sokan tudják, már gyerekkorom óta megszállottan kutatok a lángoló világ után. És elismerem, hogy eddigi expedícióim kissé csalódást okoztak az érintetteknek. Ez viszont egészen más lesz. Amióta kijött, le sem vette a kezét a könyvről. Meg kell néznünk közelebbről. A fenti világ nem csak pénzt és hírnevet tartogat számunkra. Vegyük például a holdjukat, mely egy végtelen lehetőségeket rejtő bolygótest, ami a fejük fölött kering. Jaj, ezt nem gondolhatja senki komolyan. Van valami kifogásod, Joyce? Dehogy, minden rendben, bocsi. Gond egy szál sem. Nem igaz, Trix? Az egyetlen gondom csak az, hogy mindenki hisz neki, holott ő csak kihasznál benneteket. Nyugi, srácok, semmi értelme a vitatkozásnak. Kizárólag egy bolond venne részt egy család expedíción. Szóval te bolondnak nevezel engem? Ne! Úgy tűnik, te nevezed saját magad bolondnak. Trix, hagyd abba! Muszáj volt a szádat járatnod. Azt hittem, hivatalos küldetésen vagyunk itt. Csak segíteni akartam rajtuk. Burpee! Ne! Mindent tönkretesztek, hagyjátok abba! Te! Elfogyott az út, molenoid! Hagyjátok abba! Mi ez? Egy Infernus Slug? Csak egyetlen személy rendelkezik ilyennel. Nem tudjátok, ki ő? Sziasztok, én... Eli Shane! Hát persze! Ó, ez fantasztikus! Egyszerűen fantasztikus. Egy Shane-nel a fedélzeten az expedíció nem vallhat kudarcot. Csak szólok. Eli nem vesz részt az expedíción. Figyeljetek csak, ami azt illeti... Ezt most nem mondod komolyan. Ezek a fickók meg akartak ölni minket. Ez nem ilyen egyszerű. Pedig az. Vagy a józanész mellé állsz, vagy pedig ő mellé. Hát akkor Gár mellé állok. Részt veszek az expedíción. Azt hiszem, nem hallottam jól, tesó. Azt mondtam, maradok.
Ti menjetek vissza a központba. Hamarosan én is jövök. Jaj, meg akarsz szabadulni tőlük, hogy nagyobb rész jusson neked a gazdagságból. Nos, Prontót nem lehet átverni, én is megyek. Bocsi, Pronto, de te is hazamész. Követelem. Tudom, hogy azt hiszitek, elment az eszem, de nyomósokon van gárral tartani. Kérlek, bízzatok bennem. Mi bízunk benned, Eli, bár csak te is bíznál bennünk. Muszáj megtennem, Burpy. Nem szerezhetnek tudomást a fenti világról, és rá kell jönnöm, Gár honnan tudja azt, amit tud. Meg fogják érteni, ugye? Jó döntést hoztál, fiam, a legjobb döntést. Semmi más nem adhat nagyobb hitelességet az expedíciónak, mint egy Shane jelenléte. Azt nézd meg. Ha hiszed, ha nem, a hírnév és gazdagság kevésbé kellemes egyedeket is ide vonzott. Tényleg? Fel sem tűnt. Beszélnem kell Gárral, 4 szem közt. Eli, kérlek, bocsáss meg egy pillanatra. Egy Shane? Arról volt szó, hogy én leszek az expedíció arca, emlékszel? Ne aggódj, úgyis megkapod a jussodat, André, de addig is egy kis jó motorban nem halunk bele. Eli, beszélgessünk egy kicsit. Egyszerűen nem értem. Miért csatlakozott Eli Gárhoz? Számomra nyilvánvaló a hatalmas vagyonért. Nem, Eli sosem érdekelte a pénz. Valami más van a háttérben. Bár csak megbízna bennünk. Elinak máskor is voltak titkai, de attól még mindig egy csapat maradtunk. Moha kivonat. Saját magam készítettem, még amikor a Knoll törzs tagjai között éltem. Hidd el, nem vagyok hülye, Eli. Tudom, hogy mit gondolnak rólam. Ha a nevem most bekerülne a történelemkönyvbe, csak a kudarcomról írhatnának. Ez az utolsó esélyem. Nem szúrhatom el. És veled a fedélzetem biztos, hogy nem is fogom. És miből gondolod, hogy én segíteni tudok? Szerintem a sors keresztezte az utunkat, Eli. Az igazság az, hogy minden igyekezetem ellenére még hiányzik egy-két darab a fenti világhoz vezető kirakósból. Egy Shane-nel a fedélzeten szerezhetek annyi pénzt, hogy megtaláljam az utolsó darabot is. Nyugi, Burpy, muszáj beszéltetnünk. Mondtál valamit, Eli? Csak azt, hogy honnan szereztél tudomást a fenti világról? Évek óta megszállottként keresem, és ezzel nem vagyok egyedül. A lángoló világ legendájában sokan hisznek. És még azok is szeretnék tudni, mi lehet ott fent, akik kételkednek benne. Rengeteg jel van, csak tud, hol keresd őket. Például? Generációról generációra szálltak a történetek, és túl sokat szerepel bennük a lángoló világ. És persze, itt van ez, a legnagyobb jel. De úgysem tudod elolvasni, kódolva van. El tudom olvasni. Ez a mi nyelvünk. Ez a Shane kód. Térképek, bejegyzések. Benne van, hogyan kell használni az átjárót. Jimó nagybácsi. Jimó? De hiszen ő is Shane volt. Ez azt jelenti... Hát persze, ez egy Shane napló. Hát ez lesz a hiányzó darab. A Shane szó a rejtjel. A megfejtés az egész könyvhöz. Eli, ez elképesztő, ez mindent megváltoztat. Feltörtem a kódot, most már megtalálom az utat. Gár, ne! Az a könyv okkal lett titkosítva. De hát, akkor igaz? Az igazság az, hogy ide kell adnod azt a naplót. Eljöveteled reményt adott nekem, Eli. És tudom, hogy jó úton járok, ezúttal sikerülni fog. Segítség! Segítsen már valaki! A Shane! Állítsátok meg! Megvagy! Gár, hallgass rám! Ne tedd ezt, kérlek! Hálával tartozom neked, Eli. Minden útmutató, minden egyes módszer megtalálható ebben a könyvben, és a jól megérdemelt dicsőség is. Hát,
elkapni? Minden kutatásom abban a könyvben van! Hívjátok az embereket, vessetek be minden eszközt, ha megvan a könyv, elindulhatunk a lángoló világ felé! Kegyelem, döfés! Eli, mi a helyzet? Semmi, csak játszatok tovább. Még mindig ezt játszátok? Nem győzhet Foltól le! Legalább egy menetet nyerhetnék. Hé, a semmihez az igencsak kemény arzenál. Megmondtam, hogy majd elintézem. Nem akarom, hogy belekeveredjetek, ez sénügy. Igen? És nem mi vagyunk a sín csapat? Nem akarom, hogy bajotok essen. Maradjatok itt. Talán még van időm kimenni és elterelni innen őket. Hát azt nem tudom, hogy miről hablatyolsz, de talán már nincs időnk kimaradni belőle. Sajnos itt vannak. Ezt nem hagyjuk annyiban. Gár, azért hoztál ide, hogy egy kölyköt üldözzünk? Kincseket ígértél nekünk, Rövel, és hírnevet! Én sem szeretem az időmet vesztegetni, André. Főleg nem ma. Ide figyeljetek, mindenki pénzt akar és hírnevet. Nos, az a sénfiú jelenti a kulcsot. Az első, aki elkapja, 3-szoros részesedést kap. Igen! Azt hiszem, most még többen vannak. Görpi, elő az automatákkal! El kell tűnnünk innen. Eli! Apa mesélt egy alagútról, ami a városba vezet. Ha sietünk, akkor átérünk, mielőtt bejutnának. Eli, mi nem megyünk sehová. De hisz azt sem tudjátok, miért harcoltok. Nem számít. Egy csapat vagyunk. Nem kell tudnunk. De igen, kell. Gyerünk! Talán van más ötleted is? Nem könnyű feldolgozni, amit mondok. Sok kérdést szeretnétek majd feltenni, de most nincs idő, hogy válaszoljak is rájuk. Ezért gyors leszek. Emlékeztek azokra a dolgokra, amiket Gár mondott a Slugterra feletti világról? Arra a sok eszement kitalációra gondolsz? Igen. Nos, az nem kitaláció. A felettünk lévő világ létezik. És sénként az a legfontosabb feladatom, hogy titokban tartsam. Micsoda? Tudom, mire gondoltok most, de ez nem vicc. Bizalmat kérek most tőletek, ezért kellett tudnotok az igazságot. Én nem hiszem el. Tudom, hogy nagyon nehéz. Eli, kislánykoromban anyukám rengeteget mesélt a lángoló világról. Minden áldott este lefekvés előtt. Fel kell nőnöd. Nem hihetsz örökké a mesékben. Ebben az esetben a mese valóság. Hol van? Gyertek! Nem csak Slugterráról van szó. Ha Gár elér a felszínre, mindkét világ súlyos árat fizet. Ha igaz is lenne. Honnan tud Gár erről? Ebből. A nagybátyámé volt. A látottak alapján minden válasz benne lehet, amit eddig kerestem apámmal kapcsolatban. Minden benne van. És az is, hogy hogyan jutok fel. Ha Gár újra megkaparintja... Csak nyugodtan, Eli! Mi igazán nem sietünk! Ezt szeretnéd, Gár? Ne! Tüzetszüntes! Tüzetszüntes! Eltalálhatjátok a könyvet! Minek neked a napló, ha megkaphatsz engem? Nem rossz kérdés, de mindkettőt vinném. Jól van. Megyek. De egy feltétellel. Hagyd ki belőle a barátaimat. Nekik semmi közük hozzá. No csak. Milyen érzelmes lettél. Nincs szükséged barátokra. Végül is egyedül vagy, mint egy kutya. Nem. Mondtam nekik, hogy maradjanak ki belőle. Csak hát... Sosem hallgatnak rám. Micsoda találat! Juhó! Tök félkok! Bújj elő, Gár! Engem akartál, most megkaphatsz! Vége van, Eli! Tűnj el, tesó! Tudok vigyázni magamra. Egy láválinkszel a bordáid között? Nem hinném.
Engedd el, Gár! Megkaphatod a könyvet. Ne! Add ide! Miért? Ez nem igazság, már annyira közel voltam. Semmi bajom veled, kölyök. Ez pusztán az üzletről szólt. Várjatok, még nincs vége, de ez csak apró visszalépés. Az egész csak átverés. Igazuk volt. Nem igaz, majd találok egy másik módszert. Gár. Vége. Várjatok, hová mentek? Adjatok még egy kis időt. Az az érzésem, Rövel többé már nem jelent problémát. Figyeljetek, srácok, ami itt történt... Semmi gond, Delay. Mindent értünk. Sénytitkok, nem? Szeretnék mutatni valamit. Amikor először találkoztunk, azt mondtam, hogy egy titkos barlangban nőttem fel, nagyon távol innen. Nos, ez nem teljesen igaz. Távolnak távol van, de nem barlang. Akkor hol nőttél fel? Ott fent. Egy lyukban. Annak a lyuknak átjáró a neve. Azon keresztül jutottam ide, és oda vezet, ahová Gár el akar jutni. A lángoló világba. Én felszínnek nevezem, de... igen. Miért? Én ezt nem értem. Nagyon nehéz lesz megemészteni. Tudom, hogy egy egész világ robbant fel bennetek. Igen, akár csak a fejem. Tudtam, hogy a sének sok mindent titkolnak, de ez... hű. Ennek a világnak a varázsa, a szlágok mind elpusztulnak, ha az a világ tudomást szerez Slugterráról. És ha ez megtörténik, az alattunk lévő gonosz is kiszabadul. Slugterra az első és utolsó védelmi vonal. Ezért a két világ sosem találkozhat. Nem kellett volna elmondanod, Delay. Ez túl nagy titok. A családban kellett volna maradnia. Ti vagytok az én családom. És mától kezdve nincs több titok. Mindent elmondok nektek, amit tudok. Bár ami azt illeti, én sem sok mindent tudok. És most zúztad darabokra a könyvet, ami segíthetett volna. Abban semmi olyan nem volt, amire ne jöhetnénk rá magunktól. Beleértve azt, hogy hogyan menjek vissza. Egyszer talán kiderül. De addig is egyirányú út marad az utazás. Hát akkor még sokáig boldogítjuk egymást. Úgy néz ki. Nem baj, én örülök neki. El kell ismernem, elég jól viselitek az új híreket. Viccelsz, legalább 1 millió kérdésem van. Mondjuk az égről tényleg a végtelenségig tart? És molenoidok is élnek ott? És ha igen, felsőbbrendű fajként tisztelik őket? Vagy csak alig felsőbbrendűként? És mi a helyzet azzal a holddal? Hogy nem esik a fejünkre? Jobb, ha az elején kezdem. Egy Föld nevű bolygón élünk. Föld? Bolygó? Egyformán felsőbbrendű? Kérlek, Retuk, legalább ves rá egy pillantást. Tudom, hogy képes vagyok rá, csak egy fegyver kell hozzá. Azt mondtam, lehetetlen! A fúzió csak legenda, egy hiú ábránd, ahogy az univerzális szlág, vagy a szaktalan csatorna is. Nem fantázia, már láttam. A szaktalan csatornát? Nem, a fúziót. A legyőzhetetlen mesternek olyan fegyvere volt, mellyel 2 szlágot tudott kilőni tökéletesen egyszerre, így létrehozva egy sokkal intenzívebb erőt. Akkor az a mester jöjjön el és győzzön meg engem is! Már nem teheti, Black miatt. Ő is megépített egy nagyon erős fegyvert. És a mester elment. Gondolom nem csak a városból ment el. Csak a fúzió lenne képes harcba szállni Black Gatlerével. És szükségem van rá, mielőtt Black megjavítja a sajátját. Micsoda? Ha még lehetséges is lenne, miből gondolod, hogy pont te fogod megkapni? Te nem a legyőzhetetlen mester vagy, s én is csak alig... Bár én nem vagyok akkora fegyverkovács mester, mint ön, de megpróbáltam megtervezni egy olyan speciális fegyvert, amely képes lenne végrehajtani a fúziót. Látszik, hogy amatőr munka. Bár figyelemre méltó megközelítés egy komplikált technikai feladat megoldására. Cinkpolírozott pneumóravasz barázdált polimervezetékeléssel jobb replikációs tulajdonságokkal. Kérlek, állíts le. Ugye tudod, hogy keresztezni kell a kanyarbiztos körvonalazást a gyújtási szelepnél? Akkor is lehetetlen. Egy ilyen fegyverhez egy vitális kristály szükséges, mely szabályozni tudja a szinkronizációt. És nehéz olyat találni?
Nem is létezik már. A Vitalis régen remek erőforrás volt, de az összeset kibányázták. Utoljára a levegő remodulátorhoz használták, de olyat is szinte lehetetlen találni. Én tudom, hol találunk ilyet. Egy alkatrészekkel és felszerelésekkel teli barlangban, ami egyenesen észveszejtő. Ez nem észveszejtő. Egy roncstelep? De nem akármilyen roncstelep. Ez a szemétdomb. Természetesen egy alkatrész megtalálása hosszú ideig is eltarthat, mondjuk akár évekig is. Slugterra. A nehéz rész. Kord, kérlek mondd, hogy van valami gyors keresési módszer. Figyelj csak! Remodulátor. Egy van raktáron, a mély raktárban. Nagyszerű. És hogyan jutunk el oda? Még sosem jártam olyan messze. Nézzétek, a mély raktárhoz vezető térkép, mely szerint az utazás csak 2 napig tart. Elnézést, de én nem készültem fel egy 2 napos utazásra. És persze Mekával. Itt viszont azt írja, azzal nem lehet belépni. Gyalog sosem érünk oda. Ha ez egy alternatíva, azt hiszem mégiscsak sikerülni fog. Ez csak azért van, mert nem ismered ezt a fajta járművet. Nos, engedd meg Prontónak, hogy eloszlassa minden nemű kételjedet. De pontosan mi is ez a levegőremodulátor? Egy eszköz, amely tisztítja és oxigénnel dúsítja fel az elhasznált belső atmoszférát. Szóval úgy érted, hogy egy légfrissítő? Hát, ha nem akarod túl bonyolítani. Pronto, te vezettél már ilyet? Nem, de nagyon hasonlít gyerekkorom tricikliéhez. De a tricikliknek nincs is botkormánya. De az enyémnek nagyon klassz kormánya volt. A fék! A féket! Van egy kis problémánk. Kell lennie valami más útnak is. Gyorsabban akartatok ideérni, Pronto gyorsabban hozott el benneteket. Ez lenne a mély raktár? Kétség kívül, jó orrom van az ilyenekhez. A por és a bűz egy teljesen új szintjére érkeztünk. Aki gyorsan meg szeretné találni, és mielőbb eltűnni innen, emelje fel a kezét. Okés, 2 szó, esetleg a hülye troll? Ez nem szójáték. Követtél minket? Miért? Talán egy autogramot szeretne tőlem? Mit akarsz? Már megszereztük azt, amit akartunk. Titeket, igen.
Srácok, mi csak vásárlók vagyunk. Egy alkatrészt keresünk, és kissé eltévedtünk. Erre a területre tilos belépni én bőrfőnök engedélye nélkül. Akkor vezessetek el hozzá, és kérünk tőle engedélyt, jó? Már túl késő engedélyt kérni. Mi a büntetés, fiúk? Átadni az összes fegyvert és slugot, majd távozni a mély raktárból úgy, ahogy idejöttetek. Az nem fog menni. Akkor majd mi elvesszük őket. Ezek a fickók nagyon jók. Fogadjunk, hogy a főnök szívesen párbajozna velük. Hé, tüzet szüntes, ha kérhetlek! Kik vagytok ti? A Shane csapat. Talán már hallottál rólunk. Igen, de talán ti is hallottatok már rólunk. Mi vagyunk a kemény fiúk. A név összes kemény jelentésével együtt, mi? Látod, mondtam én, hogy hülyén hangzik. Miért nem hívjátok magatokat roncstelepi kutyáknak? Vagy szemétosztagnak? Ó, igen! Ha szemétosztag jól hangzik, Stragus. Szemétosztag! Most már hagynátok megkeresni az alkatrészt, utána eltűnünk innen. Az itt található alkatrészek ingyen vannak, de megszerzésükért árat kell fizetni. Adjátok át a fegyvereket és a szlágokat, és a tiétek az összes szemét. Nem okés. Nekem így is jó. Akkor készüljetek fel a kemény fiúk csapására. Szemétosztag! Egy X-Meter szlág! Fedezzék be! Egy ideig az összes elektronikai berendezés leáll. Beleértve a fegyvereinket is. És az övékét is. Nem veszítettünk, de nem is szereztünk semmit. A főnök nem lesz boldog. Talán majd ez mosolyt csal az arcára. Az X-Meter hatása hamarosan megszűnik. Találjuk meg a levegőre modulátort, és tűnjünk innen. Elvesztettem a térképet, vissza kell mennünk. Nem kell félni, Prontónak van másolata itt, az okos kis fejében. Mutasd az utat, Mr. Memoria. Képtelenek voltatok kirabolni egy csapat eltévedt vásárlót? Nos, azok a vásárlók igencsak ügyes szlágharcosok voltak. Jobbak, mint én? Nem, uram, én bőrfőnök. Senki sem olyan nagy és gonosz, mint maga. Úgy hívják magukat, hogy a Shane csapat. Shane? Ismerem azt a nevet, méltó ellenfél. Ha már a csapatnevekről beszélünk, nem vehetnénk fel mi is valami klasszabb nevet? Mondjuk a szemétosztag? A bajnád! Úgy tűnt, nagyon szeretnének megtalálni valami kütyüt itt. Ha a Shane csapat keresi, akkor biztosan nagyon értékes lehet. Nesze! Hozzátok el azt a kütyüt és őket is! De főnök, azok a szlágharcosok nagyon... Valódi kihívást jelentenek. Vagy kaptok ti is egy kis részt, miután eladom azt a kütyüt, vagy titeket is eladlak majd alkatrészként. És most tűnés! Még mielőtt elhányom magam. Ja, és még valami. Használjátok a szemétosztag nevet. Sokkal jobban hangzik, mint a kemény fiúk. Igen, tudtam. Prontó emlékszik vízfoltra a térképen. Erre tovább, biztosan.
Gyerünk, lépés, lépés! Biztos, hogy az a vízfolt nem egy kis víz az agyadon? Meg tudod találni Pronto. Csak koncentrálj minden erőddel. Pronto nem téved. Memóriája és nyomkövető képessége kiváló. Amit csak egyetlen dolog múlhat felül. A Molenoid tánca. Ott van! Ott van! Az a levegő akármicsoda valamelyik fiók mélyen lapul? Nem egy vízfolt volt a térképen, hanem egy csöpögő vezeték. Biztosan ez lesz az. Nincs itt? Akkor hol van? Csak nem ezt keresitek, mi? A levegőre modulátor. Ugyan, fiúk, az nektek semmit sem ér. Nos, majd én bőrfőnök eldönti, hogy mennyit ér neki, és mennyit értek ti neki. És ha valamivel próbálkozni mertek, a mekáitokat mind bezúzzuk. Nem rossz, nem rossz. Ilyen fegyverekkel ritkán találkozni errefelé. El sem hiszem, hogy végre sikerült valamit normálisan elvégeznetek. Igen, sokkal jobbak lettünk, mióta felvettük a szemétosztag nevet. Mondtam, hogy egy klassz névvel jobban jártok. Igen, egy klassz csapatnév már fél siker. És ha már a nevekről beszélünk, te Eli Shane vagy, ugye? Ki kérdi? Biztosan hallottatok már rólam, én vagyok Amber főnök. Nem. Soha? Sehol. Milyen főnök? Hadd magyarázzam meg. Én vagyok a mélyraktár portása. Egyetlen személy vagy tárgy sem távozhat innen az én ellenőrzésem nélkül. Önjelölt portás, ugye? És ezt is csak azért teszed, mert a szemétdomb ezen részét senki sem felügyeli. Okos kölyök. És mivel tudom, hogy ki vagy, feltételezem, ez a kütyű sokat ér, csak azt nem tudom miért. Légfrissítő. Egy barlangi troll miatt. Én akkor is megtartom, és árverésre bocsájtom. Talán Dr. Black is szívesen licitálna rá. Mennyit kérsz érte? Jelen esetben a hírnév fontosabb a pénznél. Egész jó szlágharcosnak tartom magam, és úgy hallottam, képességeitek igazi kihívást jelenthetnek számomra. Az ajánlatom a következő, Shane, te és én szemtől szembe. Ha veszítek, tiéd a kütyű. Ha nyerek, enyém az összes fegyverszlág, és persze a hírnév. Semmiség. Ez a kis bűzsák alig képes megtartani egy fegyvert. Jól van, Amber. Áll az alku. Elnézést, csupán egy kis apróságot felejtettem el megemlíteni nektek. Hogy egy kissé túlméretes vagyok. Igen! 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 Végre egy olyan emberrel párbajozhatok, akitől nincs hányingerem. Nos, várjuk ki a végét. Vagyis... Látja? Mondtam én, hogy nagyon jók. Benneteket nem nehéz lenyűgözni, de figyeljétek csak a mester! Mit álltok ott? Segítsetek legyőzni őt! De az már csalás! Sosem voltam egy példakép! Készen állunk, Eli!
fognak nyírni. Ha? Nyerhetünk! Ha csak nem használják újra az X-Meter Slugot! Sosem próbálnák meg újra. Annyira nem okosak. Vesztesek! Ne, te idióta! Nem már! Nem lehet igaz! Ki vagyok rúgva, ugye? Ügyesek legyetek! Még egy ekkora célpontot sem vagy képes eltalálni. Nem is te voltál a célpont. Nos, a szlágjaim legyőztek, úgyhogy én nyertem tisztességesen. Tűnés! Miért nem állítottátok meg őket? De hát tisztességesen győztek, nem igaz? Akkor majd én megoldom egyedül. Mind ki vagytok rúgva. Remek! Egyszerűen remek! Most akkor mihez kezdünk? A felső raktárnak nincs szüksége egy bandára? A vasút jelenti az egyetlen kiutat. Pronto tengelyzsírozó anyag halványszagát érzi, mely fémkerék és fémsins urlódása során keletkezett. Pontosan... Pronto! Onnan! Megtaláltam! Indítsd be, Pronto! Csak egy kis lökés kell. Igyekezz, Pronto, utolér! Nem megy, a motor még mindig nem működik az X-Meter Slug miatt. És a fegyverek sem. Jaj! Mondjátok, hogy tehetünk valamit, akár hazudhattok is. Nem dobálhatjuk meg szlágokkal. Mondjuk a sebesség megvan hozzá. Akkor mire vártok még? Slug barítja! Ó, igen! Hová vezet az a lyuk? A legmélyebb raktárba. Tudjátok, Prontónak még mindig itt a térkép. És nézzétek, mi van még itt nekünk. Az X-Meter Slug. Szia, te kis potyautas! Üdv a fedélzeten! Mostantól az alkatrészeket rendelni fogom. Ó, nem csak egy Vitalis kristály, hanem egy vadonatúj levegő remodulátor. Ezért az ereje még mindig teljes. Nagyon ígéretes. De egy kristály és egy kevés szakértelemmel összedobott terv még nem jelenti azt, hogy hamarosan fúzió is lesz belőle. Akkor reménykedjünk, hogy Dr. Blacknek sem sikerül egyhamar megjavítani a Gattlert. Mert ha igen, akkor semmivel sem tudjuk megállítani. Ott megy! Sosem fogjuk elkapni, Eli! Nekik ez csak játék! Ó, akkor már érted, miért ilyen jó móka ez? Trixie, Gord, kapjátok el!
És Pronto bátran vállalja, hogy hátvéd lesz! Ha ilyen nehéz elkapni, képzeljétek, milyen lesz, ha átalakul! Kikészít ez a hajsza? Nem tudunk átugratni a szakadékon! De át fogunk ugrani! Kicsit feltuningoltam a járgányainkat. Megvan! Slugterra. Sluglázadás. Most újítottam fel mindegyiket. Nem raktál rájuk szárnyakat? Ó, ez nem rossz ötlet. Tudod, nem túlságosan nyűgöznek le ezek a tuningok. Nem maradnál nyugton, Pronto. Próbálom leszedni. Látod? Én mondtam, hogy az Arachnid Slug csak púp a kis popónkon. Igen, de az a Slug megmentett minket. A háló nélkül nem lennénk itt. Kezdek kételkedni a mechanikai tudásodban, troll barátom? Igen, te egy Mecha-Beast guru vagy. Mi történt? Nem tudom, mi történt. Ez nem az én hibám. Mondjuk, ha kevesebb időt pazarolnál arra, hogy Pronton viccelődsz. Nem pazarlom az időm. Nos, igazából... Barlangi popcorn. Kényelmes. Szendvics. Nem tudom, Pronto, szerintem ez jó mókának tűnik. Visszatérve a járgányokra, mitől romolhattak el így? Még egyszer megnézem a gépházat. A turbokonnektor rendben, az erőkibocsátás optimális. A termókapcsolók is működnek. Elakadtam. A legjobb haverom Grendel talán segíthet, ő a meggyár vezetőmérnöke. Ezeknek a gépeknek tökéletesen kéne működniük. De az is biztos, hogy nem így. Nem vihetjük vissza őket a gyárba. Biztos meg tudják javítani. Rosszat mondtam? Tudod, a barlangi trollok milyen büszkék. Inkább megeszik egy mérges Slugot, mint hogy elismerje, hogy tévedett. Kord, magadnak kell szembenézned a szégyeneddel. Egyébként meg nem tartanának hősnek, ha felhívnád a gyár figyelmét erre a nagy hibára? Lehet. Talán. Akkor döntöttünk. Lehet, hogy utunkon veszély kísér minket, de bátor Pronto elvezett titeket a nyugati gyárba. Hé, ez aztán gyár. Látjátok, megmondtam, hogy elhozlak titeket a nyugati gyárba. Igen, mindenhol táblák jelezték az utat. Plusz messziről látszik, milyen magas. És én így is megtaláltam. Pénzgyár. Igen, mi Grendelhöz jöttünk. Segíthetek valamiben? A vezetőmérnökhöz jöttünk. Szerencsétek van, én lennék az. Darius Jorman vagyok, az új vezetőmérnök. Mi lett Grendellel? Ő már nem dolgozik nálunk. Már nem.
Valaki rá tudna nézni a mekáinkra? Majdnem megöltek minket. Ó, igazán? Újra kalibráltam az Interlink szervókat, lehúztam a hidraulikát, és kicseréltem a nyomásmérőket is. És a bekapcsoló gombot megpróbáltad? Vicceltem. Szóval a hiba tegnap kezdődött? Múlt héten raktam beléjük a visszahozott részeket, és csináltam egy tesztet a terepen is, de... Már továbbfejlesztetted, hát ez meg hogy lehet? Én vagyok a legjobb tereptesztelő. Az új részek automatikusan hozzám jönnek mindenki más előtt. Nos, jó neked. Futtassunk le a gépeken egy 3-as szintű diagnózist az utolsó szegig. Igen, uram. Míg várunk, körbenézhetnék? Jó lenne látni, hogy működik ez a hely. Nos, Grendel mindig körbevitt minket. Gondolom nem lesz gond, ha gyorsan körbejárjuk a gyárat. Most már az összes alapanyagunkat a keleti tárnákból szállítják ide. Minden hónapban több mint 400 tonnányi acélt állítunk elő, és egyetlen csepp sem veszik kárba. Hé! Ne érj hozzá! Kivéve, ha egy adag olvasztott fémet szeretnél a képedbe. Én úgy vagyok elégedett a képemmel, ahogy van, köszi! Ó, király! Biztos ez a Mecha szíve. Ugyanaz az energia van benne, mint a szlákokban. Gyönyörű, nem igaz? Még mindig nem tudom, hogy csinálják. A molekuláris transformációt? Ez aztán a beszéd. Igazi fegyver vagy. Szóval a nyugati gyárban készül az összes Slugterra Mecha Beast? Az utolsó darabig. Hű, remélem mással nem történt meg ugyanaz, mint velünk. Ne aggódj, utána járunk ennek. A Mecha Beastek nélkül Slugterrán nem maradna megbízható közlekedési eszköz. Ezért más módot kellene találniuk az utazásra, mint mondjuk a Slugterráni Express, amit nem szeretnénk, nem igaz? Késtél. Az utolsó ember, aki megváratott a gúljaim vacsorája lett. Gond volt a szállítmánnyal? Nem volt gond. Kivéve, hogy majdnem kinyírtak. Soha többet nem akarok visszamenni, Dr. Black. Az a hely nem természetes. Honnan szedem ezeket az idiótákat? Azonnal vidd be! Nézzük meg, mire képes, rendben. Egy újabb remek fogás. Kezdem úgy érezni, hogy határtalan gonoszkodási lehetőségek várnak ránk. Szóval remélem mindannyian elégedettek vagytok, hogy tudjátok, milyen körültekintéssel, odaadással és szeretettel készül minden egyes Mecha Beast nálunk. Ennyi? Nem mutatod meg nekünk a végső összerakási részleget? Átalakítás miatt zárva van, de megmutathatom a büfét, ahol annyi barlangi bogyóséget ihattok, amennyit akartok. Oh, rendben! Kihívott Prontót, hogy megdöntse a személyes sékivó rekordját? Benne vagyok! Valami van ezzel a fickóval. Nem bízom benne. Aki incsiklandó sékkel kínál engem, az nekem a barátom. És amúgy mi történt Grendellel? Szerette a munkáját? Srácok, sokat kérdeztek. Nem igaz? Mi van ott lenn? Csak a feleslegek. Hé, ki kér akkor séket? Ne! Meg akarom nézni. De a sékem! Hé, ti meg mit kerestek itt? Gyorsan, arra! Ha jó valamiben Pronto, akkor az a menekülés a veszély elől. Főleg, ha valami rosszabb helyre menekül. Oké. A fájdalom elviselhetetlen!
Elviselhetetlen! De! Viszlát, barátom! Pont erre gondoltam, Burpy. Mit csinálsz? Tűzzel a tűz ellen! Gyerünk! Meg vagyunk! Megcsókolnálak! Szlág! Felidegesítettél! Technikai napló, alfagé rögzítés. Autogul folyamat megkezdése. Gult csinálnak a Mecha Beastekből. Emögött Black van. Ó, igen. Isten hozott a gúlok világában. Kár, hogy ti már nem fogjátok látni az eredményt. Itt van a büfé és az incsiklandó barlangi bogyósékek. Várjunk, hol a másik kettő? Figyelem, betolakodók a 8-as szinten. Te nem is vagy igazi mérnök, ugye? Ne próbáljatok okoskodni. Okoskodni? Attól ne félj. A haverom azt sem tudja, mit jelent az a szó. Tudhattam volna, hogy a felderítőm ekkora bajba fog keverni. Jobb, ha vigyázz a szájára, uram! Sőt, szerintem ez a molenoid még a saját fenekét sem találná meg. Először is. Tudom, hogy hol van a fenekem. Másodszorban óvatosabban válasz magadnak munkapartnert, mert egy molenoidot nem lehet a végtelenségig idegesíteni. A vakarózástól rosszabb lesz. Na, azt javaslom, hogy olyan lazán fussunk el, amennyire csak lehetséges. Tolta viszket! Micsoda színész vagy, Eli? Erre! Mondd, te érzed ezt? Nem. Azért, mert te nem hallasz az orroddal, mint én. Abból az irányból jön. Tisztítószerek. Fúj, romlott húsraktár. Fényforgács. És... igen. Szerintem valami nagyon fontos dolog van mögött az ajtó mögött. Szaglás nélküli barátom. Szép munka, pronto. Ha-ha! Muszáj volt mindenbe beleütnötök az orrotokat. Miért nem tudtátok bevenni, mint ahogyan mindenki más bevette? Blacknek dolgozol, igaz? Nagyon ügyes. Akkor gondolom arra is rájöttél, hogy Dr. Black nem szeret lezáratlan ügyeket hagyni. És ti pontosan azok vagytok. Egy lezáratlan ügy. Vége a játéknak! Eli, épp időben találtál ránk, fiú. És nem csak titeket. Nézzétek, kik voltak bezárva a pincében. Grendel, nagyon örülök, hogy látlak. Most nincs idő az összeborulásra, ifjonc. Cselekednünk kell még mielőtt kiküldik azokat a gépeket Slugterrába. Igaza van. Sietnünk kell. Ó, arról már lekéstetek. Grendel, segítened kéne. Most kezdődik a móka. Te, gyere velem!
Oké, mi a fészkes fene folyik itt? Darius Gull leváltoztatta a mekákat. Mi? Hogy lehet gullosítani egy gépet? A bennük lévő energiát, a szívüket változtatják meg. Láttam, hogy csinálják. És mondd csak, mi lesz a mi gépeinkkel? Először furák lesznek, aztán teljesen megőrülnek, aztán BAM! Azok a férgek bolondot csináltak belőlem. Sőt, rosszabb. Elhittem, hogy rossz szerelő vagyok, igen. Aztán még ott van az egész robbanás dolog is. Mindenkinek el fogják küldeni őket. Nem fogják, megállítjuk őket. De előbb találjuk meg a mekáinkat. Megszakad a szívem, Fernando, de magadra kell hagynom téged a robbanásos végzeteddel. Talán nem, Pronto. Mit gondolsz, Doki? Intézd el őket! Trixie, Gord, fedezzetek! A szlákjaim hozzá se tudnak érni ehhez az izéhez. Jó dolog kicsinek lenni! Most jön a nehezebb. Jó fiú! Megcsináltad! Menni fog a többi is? Nyugi, Boomer! Hajrá! Juhé! Jaj! Megjavítottad a gépedet. Ügyes vagy. De semmi nem változtat, mert Dr. Black megállíthatatlan. Nagyon kínos lesz, ha bebizonyítjuk, hogy tévedtél. Vigyázzat, Pronto, majd megmegy! Micsoda roncshalmaz. Ezt élvezni fogom, kis ember. Akkor mit is mondtál? Fernando, azt hittem meggyógyultál. Mindenki fusson, mielőtt felrobban! Igazából ez én voltam. Különleges alkalomra tartogattam. De és a kis csintevéseid? Megcsókolnálak! Megcsókollak! Vagyis talán máskor esetleg. Doki, csodás munkát végeztél. Kösz, hogy megmentetted a gépeinket.
Ez volt az utolsó. Szép volt, Doki. Ha ez kiderül, akkor az emberek végre rájönnek, hogy milyen igazából Dr. Black. Én leginkább annak örülök, hogy Slugterra megint van egy igazi hős. Ó, Pronto nagyon örül, hogy megmenthette a világot, ugye? Még egy kis büdi a vicc kedvéért. Tartsd meg otthonra. Rendben van. Mi lesz, ha Black újra próbálkozik? A mérnökei már dolgoznak rajta. Black lehet, hogy kitalál valami újat, de megígérhetem, hogy soha többet nem fog tudni a mekáink közelébe férkőzni. Úgy tűnik, hogy észrevették a Mecha Beast fejlesztéseinket. Csalódott vagyok. Legközelebb jobban kell próbálkoznunk, nem igaz? Na, erről beszélek. Élvezzék ezt a győzelmet, de én türelmes vagyok, nagyon türelmes. Növeljétek a termelést! Még több gulra lesz szükségem. Sokkal több gulra.